Milyen az egészséges hang? Melyek a leggyakoribb bántalmai? És hogyan kell gondoznunk garatunkat, hangszálainkat? Köszöntöm a stúdióban dr. Újvári Pétert, a fülorgégészt, a Kolozs megyei sürgősségi kórház rezidens orvosát. Köszönöm, hogy elfogadta a meghívást. Köszönöm a meghívást. Hogyan képződik a hang az emberi szervezetben? Talán ezzel kellene kezdjük, hogy tudjuk, hogy miről beszélünk, és honnan eredhetnek a bajok vele. Igen. Elsősorban úgy kell tekinteni, tehát mint egy rendszert. Ahhoz, hogy egy hangot tudjunk képezni, ahhoz szükségünk van egy erőforrásra. Ezt az erőforrást, ezt nekünk a tüdő biztosítja. Tehát mikor kilélegzünk, akkor egy légoszlop keletkezik, ez a légoszlop, ez megremegteti a hangszalagokat, tehát ez lenne az első lépés, tehát az erőforrás. A második lépés az a rezgéskeltő, vagy a vibrátor. Ez a hangszál, tehát ezek a hangszalagok. Ezután a hangszalagok csak egy nagyon vékony és egy primitív hangot képeznek. Ahhoz, hogy ez egy érthető hangá alakuljon át, ehhez szükségünk van a garatra. A garat az felhangokkal dúsítja és formásokkal dúsítja a hangot, és végülis és az artikulátoron keresztül pedig beszédhanggá alakul át. Tehát a szájüreg, a szájpadlás, az ajkak, a fogsor, ez mind segít, igen. És a szakember honnan tudja megállapítani, hogy egy hang egészséges, jól működik-e vagy sem? Nagyon könnyen árulkodik. Tehát abban az esetben, hogyha bármilyen elváltozás is történik, akkor az embernek a hangja már meg lehet, már észlelni lehet. Tegyük fel egy heveny gégegyulladás esetén már megváltozik az embernek a hangja. Ilyenkor egy kicsit rekettesebbé válik, kicsit specifikus, most nem szeretnék így belemenni a részletekbe. De a lényeg kérdezem az, azt, hogy melyek a leggyakoribb bántalmai, a problémák? Igen, a leggyakoribb bántalmak, ezeket úgy sorolnám fel, hogy először is vannak a fertőző betegségek. Ide lehet sorolni a gégegyulladásokat. Ezek nagy részt 80%-uk ez virális eredeti, tehát egy vírusos megbetegedés. És nagyon sokan tévednek abban, hogy egyből fáj a torkom, akkor gyere szedjünk antibiotikumot. Tehát ez nem így működik, mert a vírusok ellen nem működnek az antibiotikumok. És akkor ilyenkor csak egy szimptomatológiai kezelést kell alkalmazni egy héten keresztül, és még akkor, tehát ez csak enyhíti a szimptomákat, de végülis nem gyógyul meg. Tehát ha nem használunk semmit, akkor körülbelül 7 nap alatt gyógyulunk meg, és hogyha valamit szedünk, akkor egy hét. Tehát nagyjából ugyanaz, csak könnyíti. Igen, ugyanaz. Tehát ez a vírusos megbetegedés. Esetleg a fájdalmat csillapíthatjuk. A fájdalmat csillapíthatjuk, persze. Igen, igen, igen. Más bántalmak? Más bántalmak, ide sorolhatók a daganatos betegségek. A jóindulatú daganatos betegségek, ezek sokkal elterjedtebbek, mint a rosszindulatú daganatos betegségek. Ezek közé sorolnám például a polipokat. Tehát a hangszalag polipjai. Ezek egy krónikus gyulladásnak a szövődményei lehetnek, és ilyenkor pedig a hangunk hosszú időn keresztül kezd el megváltozni, és nem észleljük, tehát egyik napról a másikra, úgy, ahogy van a heveny gyulladásoknál. Tehát a heveny gyulladásoknál este lefekszünk, még van hangunk, normálisan tudunk beszélni, és reggel egyszerűen hang nélkül maradunk. Tehát kicsit ilyen... A polipoknál pedig hosszabb, tehát hónapok, akár évek is eltehetnek, ameddig szimptomatikusabb változik. Elég gyakori, ez inkább a férfiakra jellemző, az ilyen 40-50 éves férfiakra. Azon kívül pedig a hivatásos beszélőknél, akik rosszul használják a hangjukat, megjelenhetnek ezek a granulómák. Ez is ez akkor jelenik meg, hogyha nem melegítjük be a hangunkat, és nem vezetjük le a hangunkat, miután húzamosabb ideig használjuk. Naponta a hangszalagok körülbelül 1 milliószor találkoznak. Tehát mi, mikor beszélünk, egy normális frekvencia, tehát ez a fundamentális frekvencia, az a hangszalagoknak a pillanatnyi rezgés száma. Tehát ezt nevezzük fundamentális frekvenciának. Mikor beszélünk, ez körülbelül 200-szor történik meg egy másodperc alatt. Akkor, hogyha énekelünk, vagy minél magasabb hangot próbálunk énekelni, ez 1500-ig is felmehet. Tehát, hogyha ezt így elképzeljük, akkor naponta körülbelül egy milliószor is akár találkoznak a hangszalagok, és ezért kell tényleg nagyon-nagyon odafigyelni, hogy be kell melegíteni, és le kell vezetni. Tehát ez olyan, mint a sportban, a tornában. Ez pontosan olyan, mint a sportban. A lazítás, igen, egyformán igen, igen. Fontos. És végülis két izom is alkotja a hangszalagot, tehát
ugyanúgy kell rá vigyázni, tehát mint az élsportolóknál, tehát a hivatásos beszélőknél, ők is ugyanúgy kell vigyázzanak a hangjukra, mint az élsportolók fizikai kondíciójukra. Így van. Igen. A rekedtségre kicsit visszatérve, mert szerintem ez az, amivel a legtöbben találkozunk mindannyian, berekedünk. És akkor azt mondjuk, valószínűleg hideg vizet ittunk, vagy megfáztunk egy kicsit, nem igazán foglalkozunk vele. Mire kellene mégis figyelnünk, hogy tudjuk, hogy ez egy enyhe bántalom, vagy lehet, hogy valami komolyabb ok létezik a háttérben? Igen. Itt is egy kicsit kitérnék. Tehát elsősorban mondom, 80%-a nagyjából virális eredet, tehát vírusos megbetegedés. Ezek a heveny, tehát az akut gyulladások. Ez egyik napról a másikra történik, tehát ez torokfájással jár, megváltozik a hangunk, fáj, mikor nyelünk, tehát nem tudunk normálisan táplálkozni, ezek mind annak a jelei. Azon kívül pedig vannak a krónikus problémák. Ide sorolható, és nem itt szeretném felhívni a figyelmet, hogy bármilyen hangelváltozás, krónikus alkoholfogyasztóknál és dohányosoknál, inkább férfiakra jellemző, akik 50-60 év körül vannak, és akiknek megváltozik a hangjuk, tehát 2-3 hétnél tovább tart ez a rekedtség, mindenképp el kell látogasson a fülorgégészhez, mert lehet, hogy komolyabb problémák is jelentkezhetnek. Egyébként ez a rekedtség, ön azt mondja, hogy nem kell gyógyszert szedni, mert hogyha ilyen vírus okozta nátha folytán reked be a hangunk, igen, akkor ez magától helyre jöhet, illetve hogyha a fájdalmat csillapítjuk, akkor is. De ezen kívül mi magunk mit tehetünk azért, hogy óvjuk a hangszálainkat? Igen, a legfontosabb dolog az a hidratáltság. Minél több vizet kell inni. Tehát naponta 8-10 pohár vizet kéne elfogyasztani, de nem úgy, hogy akkor reggel 2 liter vizet megiszunk, és akkor egész nap nem fogyasztunk semmit. Minden nap, tehát minden órában, minden másfél órában kéne inni legalább egy pohár vizet, azért, hogy ez a hidratáltság ez megmaradjon. Mert hogyha hidratáltak a hangszalagok, tehát a nagy részét a hangszalagoknak ez a nyálkahártya teszi ki, ami nagyon sérülékeny. És hogyha tehát hidratálva van ez a nyálkahártya, akkor sokkal könnyebben rezgésbe jön, és akkor nincs már szükségünk akkora légoszlopra, tehát akkor a tüdőnket is megkíméljük ezáltal. Tehát a hidratáltság lenne talán a legfontosabb tényező. Azon kívül kéne mellőzni a koffeint, tehát a kávét. A kávé az deshidratáltsághoz vezet, ugyanúgy, mint az alkohol, ugyanúgy, mint a mentolos cukorkák. De tudom, ez egy ilyen tévhit, hogy ha fáj a torkunk, vagy hogyha be vagyunk rekedve, akkor szopogassunk mentolos cukorkát. Ez talán rosszabbá teszi a helyzetet, mint hogy javítana rajta. Ilyenkor tehát a legfontosabb tényleg nagyon tényleg. Sokan ezt alkalmazzuk, és ez akkor ezek szerint nem segít. Nem segít, tehát a mentolos cukorka az nem segít. Vannak, igen, a piacon léteznek, de nem muszáj pontosan a mentolosat venni. Tehát a mentolosat is oda lehet sorolni az erős fűszerek közé. Tehát az erős fűszerek ugyanúgy mellőzendőek, tehát például a só, tehát túlzott sózás, a csípős. Ugye mi szeretünk csípősen enni, tehát ez is ilyenkor elkerülendő. Nagyon oda kell figyelni például a gastroeszofágális refluxra. Tehát ez végül is azt jelenti, hogy a gyomorsav az feljön a garatba, és a garatból pedig a gégébe. Ezt mi nem észleljük, csak azt veszük észre, hogy egyre fáradékonyabb a hangunk. Tehát hogyha eddig 10 percet tudtunk énekelni, most körülbelül 5 perc után már érezzük, hogy kaparja valami a torkunkat, és tehát nem olyan, hogy eddig volt. Ilyenkor el kell menni tényleg egy fülorgégészhez, és ezt ki kell vizsgálni, ezt a tünetet. Tehát ilyenkor már szakorvoshoz kell fordulni. Igen. Akik pedig hivatásszerűen használják a beszédet, a sok beszédet, azoknak fontos a bemelegítés, és utána a hanglazítás. Ez így időben mit jelent? És most nagyon röviden, mert még egy kérdésre lesz időnk. Jó, nagyon röviden, hát 10 perc előtte, 10 perc utána, és ugyanakkor lehet lazító gyakorlatokat is végezni. Úgy, hogy az artikulátort is formáljuk egy kicsit, és a hangszalagokat is lazítsuk el. Tehát egy 10 perces bemelegítő és egy 10 perces levezető, ugyanúgy, mint az élsportolóknál. Jó, ott egy kicsit többet kéne, de... Most orvostudományi szempontból, hogy mennyire kezelhetők ezek a hangszálbántalmak, a beszéd ártalmai, a szervi problémák, igen, amelyek előfordulnak, illetve milyen a gyógyíthatósági arány? A gyógyíthatósági arány az
most így százalékban nem tudnám kifejezni, de az organikus problémákat, tehát ami nem funkcionális, ami organikus, tehát hogy ott van egy, tehát a daganatos betegségeket, legyen az jóindulatú vagy rosszindulatú, vagy legyen az papillomatózis, ezeket lehet gyógyítani több, tehát 100%-osan lehet gyógyítani. Ez most annak függvényében, hogy milyen eredményt, tehát annak függvényében érünk el eredményt, hogy az ember milyen gyorsan jön. Tehát hogy mennyire idejében jelentkezik a problémával. Pontosan. Pontosan. És vannak olyan esetek biztos, amelyek olyan betegségekhez kötődnek, amikor már az orvosok sem tudnak segíteni. Igen, igen. Igen. Ezért mondtam, hogy az 50-60 éves kategóriájú férfiak főleg, tehát bármilyen diszfónia, vagy rekedtség, ami 2-3 hétnél tovább tart, az kivizsgálandó. És jelentkezzenek az orvoshoz, doktor Újvári Péter, köszönöm szépen, hogy a vendégünk volt. Köszönöm szépen a meghívást.